Este 8 órától már lehet jelentkezni az idei Dog Dancing bajnokságra, ugyanis május 13-án ismét megrendezik 60-ban. A Dog Dancing egy egyedülálló sportág, amelyben a négylábú kedvencek táncos-zenés műsort adnak elő gazdáikkal. A műfajnak egyre több követője és rajongója van. Magyarországon 2003 óta rendeznek ilyen versenyeket. Juhász Anikó, az esemény főszervezője elmondta, a programra minden évben látványos és színvonalas műsorral készülnek az előadók. Mindenki jelentkezhet, várunk külföldi versenyzőket és magyarokat is egyaránt, külföldi és magyar bírók fogják bírálni a versenyzőket. Idén nálunk lesz megszervezve az Európa-bajnokság kvalifikáció, és itt dől el, hogy kik jutnak ki az Európa-bajnokságra, ami szintén Magyarországon lesz megszervezve. Hozzátette, a kutyatáncra egyébként bármelyik app képes, de kellő szakértelem és türelem kell a tanulási folyamatokhoz. Az idei eseményt a 60-i multifunkcionális sport- és rendezvénycsarnokban tartják. A programon nem csak versenyzőként lehet részt venni, várják az állatbarátokat és a sportág iránt érdeklődőket is. A nevezési részleteket pedig a 6. 60-i Dadó Dog Dancing bajnokság elnevezésű Facebook eseményben olvashatják.